Sziasztok, ez itt újra a Formával rovat, ezután most egyedül, mert sajnos dolgozik Peti, és ő majd csak jövő héten, lehet, hogy csak pénteken fogja tudni megnézni a versenyt, úgyhogy ez van, sajnálom, de valószínűleg remélhetőleg majd a Szingapurra, ami a jól tudom eléggé kedvenc versenyhelyszíne, visszatér remélhetőleg jövő hétvége, utána vagy jövő hétvégén. Ugye ja, most a versenyről mesélnék, a hétvégi Azeri Nagydíj, Bakui Nagydíj versenyéről, amely tök izgalmas lett, ahogy azt én vártam, és szerettem volna, és gondolom ti is, és azt mondtam is az időmérő véleményező videóban szombaton. És tényleg nagyon jó lett, eseménydús és balesetmentes, ezt a fele gondoltam volna egészen utolsó pár percig, de legalábbis addig balesetmentes volt, ami elég ritka. Szifty nem volt, csak a legvégén, a utolsó fél egy körben. Ez egy nagyon jó statisztika, mert eddig ez nem volt jellemző erre a pályára. És ennek ellenére, hogy nem volt ilyen kaotika pálya, káosz futam, mégis rohadt izgalmas volt, és végig ott volt a csata elől, középen, hátul is voltak, úgyhogy szerintem mindenki örült, a valamit végül kapott. És annak ellenére, hogy nagyon úgy nézett ki, hogy ez két kiállásos verseny lesz végül, szinte majdnem mindenki ugye egy kiállással fejezte be a versenyt, igazából Verstappen is csak semmiért, tehát ki úgymond idézőjelbe még egy kiállásra. A legvégén, mint végül kiderült, amikor volt ez a baleset, ugye fél egy körrel már csak virtuális safety car-ral ment tovább a mezőny. No, de menjünk a sorjába. Mindenki Cunoda kiesett, ha jól emlékszem, valami technikai ok miatt, hiszen talán Stroll ment az oldalán, akkor a Stroll már előtte kiesett ennek köszönhetően. Megint aratott, most szó szerint is, megint nagy sikert aratott, ugye. Sainz és Perez volt a meglepetés két kieső, ugye ők a legvégén ütköztek, a versenybíróság is hivatalosan azt jelezte, hogy ez versenybaleset, nem ütetik egyik pilótát, és ezért is vártam egyébként egy kicsit a felvétel felvételével. De azért, ha nagyon megnézzük, akkor talán inkább Sainz lehetne a hibás, azt mondja, hogy nem értette, hogy mi történt, de nagyon minimálisan befele ment, hiszen láthattuk, hogy a fehér vonalattól azért az ő autója az kicsit arrébb ment végül, ugye. Még Perez meg mondjuk hibás volt szintén abban, hogy nem ment balra, hiszen volt még egy autónyi hely majdnem mellette. Ő egyenesen gondolta, hogy tovább megy ott, ahol még lett volna a hely, és ugyanúgy akár előzhette volna Sainzot. Ez van. Egyébként nagyon lassú volt már a végén Leclerc, és ugye emiatt torlottak rá gyakorlatilag. Hát gyakorlatilag elmentek a hátsó gumiai. És ennek részben az a vicces, hogy megitták a levét valamilyen szinten Perez és Sainz. Hát nagy hiba az, amit vétettek, mert így mind a két csapat nem olyan sokat szerzett, mint a McLaren, szóval amiával lett első, most már több mint 21 ponttal a McLaren a Red Bull előtt idén először. Most már 7 futamon és 3 sprint futamon kell majd bizonyítani, hogy ezt meg is tudják tartani. Na hát Bottas lett a 16. a Sauberrel, továbbra se jó a Sauber, de Joe a 14. lett mondjuk vele, Ocon a 15. a szintén nem valami jó Alpinnal ezen a futamon, Ricardo a 13. lett, ugyan ugye végigment, de megint nem nagyon volt esélye a pontszerzésre, és ez nem csak önmaga miatt, hanem az autó miatt is volt. Gasly a 12. lett az Alpinnal, Hülkenberg a 11. a Haas-szal. Érdekes, egész hétvégén egy picivel rosszabb volt, mint Berman, nem sokkal, de gyakorlatilag egy szinten mentek majdnem. De talán egy picit elmondhatjuk azt, hogy rosszabb volt, bár úgy tudom, hogy nem ez a kedvenc fáj, azt hozzátenném. Berman viszont ugye 10. lett végül, így egy pontot szerzett megint. Ő állítólag az első olyan pilóta, aki két csapattal is teszi mindazt, hogy beúróként, két különböző csapattal, újoncként gyakorlatilag egy éven belül, ugye, ha jól emlékszem, egy éven belül, vagy ez tavaly volt, sírtelen keverem, mert itt tavaly volt a Ferrari-val ugye, amikor helyettesítenie kellett. De nem, szerintem egy éven belül ez volt a lényegi elme dolognak. A lényeg az, hogy pontot szerzett megint, bár most ez sem szerencsés kellett, hogy 2-3-an kiestek. Ez van, lényeg az, hogy ő ott volt. Úgyhogy meg kell dicsérni. Hamilton a Mercivel 9. lehet, ő is nagyban köszönhette annak a pontszerzést, hogy ketten, sőt igazából 3-an ugye tulajdonképpen együtt előtte kiestek. Ugye a legvégéről a boxból rajtolt, mert hirtelen ki kell cserélni a motort, amit talán mást is kicseréltek. Így gyakorlatilag a verseny előtt pár perccel, és emiatt történt mindez. Colapintót kell nagyon megdicsérni, viszont már 8. lett a Williams-el, még hogyha nincs a két kiesés és a végén, akkor is 10. Hát meg kell dicsérni tényleg, mert ez nagyon szép eredmény.
és ő eddig nem hibázott ellentétben Antonellivel, Nick Dravisszel és egy csomó újonccal, meg Anno Sargent is sorolhatnánk. Ő nem hibázott, főleg úgy, hogy edzésen. Tehát szóval edzésen esik ki mindig a kocsikkal egyes versenyzők. Ő nem. És a Williams ami nyugos jobb szerintem, mint az Alpine volt, amikor leghátul volt, vagy mondjuk Haas-szal a Mick Schumacherék annó vezethetőbb és sokkal gyorsabb mostanában. Főleg egy ilyen gyorsabb pályán az egyenes váltóban a Williams egyébként mindig gyors szokott lenni, de akkor is ezzel el tudtam azt érni, első, vagy bocsánat, második Williams-es versenyén is egy nagyon jó eredményt hozott Alpon, a hetedik lett a csapattársa. Úgyhogy összesen azt hiszem 10 pontot szereztek, hogy valahogy így. Igen, a csapatnak azt hiszem, hogy nekik mennyei manna volt, ez a Williams-nek majdnem egy győzelemmel ér fel azok után, amiket eddig tudtak hozni, és azért Alonsót is dicsérik meg, aki egy, hát úgy lett hatodik, amíg kiesik a kettő, nem esik ki, akkor is nyolcadik lett volna egy olyan azt a Martinnal, amit alig láttunk egyébként a hétvégén közvetítés alatt, és nagyon úgy tűnt, hogy hát nagyon lesz itt pontszerzés. Legalábbis azt gondoltam, aztán mégis, tehát az Alonso zsenie, meg talán egy minimális Aston Martin javulás azért az ott volt, láthatjátok. Verstappen mondjuk csak azért volt tőle 8,5 szekra majdnem, mert kiállt még a legvégén, még egy kiállásra. Ugye Verstappen lett az ötödik, örülhet ennek, mert csak hetedik lehetett volna, mondjuk Norris is persze, akkor csak hatodik, úgyhogy nem esik ki a két ütköző a végén, de így is ugyanúgy három ponttal szerzett kevesebbet, mint Norris, hiszen Norris negyedik lett a 15. helyről. Egyébként lehetett volna akár talán harmadik is, hogyha miért csak 4 szekre volt Russell-től, hogyha nem tartja föl, vagy 10 köri Albon. Ugye Albon nagyon gyors volt az egyenesben, az autója általában erre van belülve, és hát ezért egyszerűen feltartotta egy jó ideig a McLarent. És érdekes volt, főleg a végén javultak be a kemény gumika a McLaren, amikor már könnyebb volt a kocsi, viszont már eléggé viseletes volt a gumi, de mégis nagyon jó időket tudott menni, ennek köszönhető az, hogy Alonso elé vissza tudott jönni a kiállása után, és utána Verstappent viszonylag könnyedén meg is tudta előzni. Talán meg úgy elhúzott, mint a francia verseny leggyorsabb körét hozta a közepes gumikon, tehát azon is nagyon jól tudott menni. Ezért is volt ideges, hogyha nincs ez a malőr az időmérőn, hogy elnézte el részben a csapat is, meg hát főleg egyszerűen a bal szerencse, hogy a sárga zászló pont alatta került elő, igen, kicsúszott, de elmondta, hogy ez pár tizedet jelentett, az a minimális csúszási hiba, tehát úgyis simán bejutott volna a következő etapban, és ennek ellenére ugye így a 15. helyen kellett beérje, egyébként 17-ről indult volna eredetileg, csak ugye büntetések voltak pilótáknál, csere vagy egyéb dolgok miatt, és végül így betölt a 4. helyre. Tehát így is tudott végül 3 pontot úgy hozni, hogy teljesen vert helyzetben volt. Ez is mutatja, hogy a Red Bull mennyire rossz, főleg Verstappen alatt volt ezen a hétvégén rossz. Lehet, hogy másfajta beállításokkal, mint Perez is mondta, hogy ez is sokat számított valószínűleg, mert őnál is volt már ilyen, hogy rosszfajta beállítást választott. Ezért nem tudott menni, most ő volt végig a jobb láthatóan. Egy végig ott volt a 3. helyen, a másik helyen simán a zsebébe is lehetett volna akár. Ha nem akar annyira gyorsan mindent, ott a végén szerintem. Kicsit olyan gyorsan szerettem volna, még 2,5-3 kör volt, ha emlékszem, tehát még lehetett volna lehetőséggel előzni, sőt még akár Leclerc-et is, aki iszonyatosan belassul, hát nem itt tett. Ugye Russell a 3. lett, örült annak persze részben, hogy 3. lett, de tudta jól, hogy a 2 kieső az kellett hozzá, és Norrisnak a tegnapi, vagy a szombati szerencsétlensége, mert akkor az, hogy csak 6. lett volna, vagy 7. Igen, ez van. Ennek ellen persze az őrült, de mondta, hogy sokat kell dolgozniuk. Még Leclerc a 2. lett. 10, hát több, majdnem 11 szekle maradással, Piastrihoz képes, aki az első lett. És az ő harcukat nagyon jó volt nézni. Nem csak Norris előretörését, vagy a középmezőnyben való harcokat, vagy a bérmeneknél, meg Colapintoiaknál a levő harcokat, hanem az élen végig gyakorlatilag a... Hát igazából majdnem az elejétől a végéig harc volt, csak a verseny majdnem feléig körülbelül, fontosan nem emlékszem, hogy feléig Leclerc volt elől, utána pedig Piastri, de lehet, hogy a majdnem a 3/4-én Piastri volt elől, és mindig ilyen 8-10-et, 7-6-10-re voltak egymástól, és csodálkozom, hogy nem fáradtak el annyira.
Mert mondjuk ott nem az év legmelegebb versenye volt most, az a hideg se volt, szóval, és ennek ellenére nem fáradtak el. Ebből látszik, hogy mennyire óramű pontossággal, szinte robotüzem módban tudnak nagyon sokáig menni, mindent a külvilágot kizárva. Hihetetlen, hogy ennyire tudnak minden milliméterre figyelni egy olyan pályán, ahol a fal az kb. Sokszor volt 2 milliméteren belül. Piastri is érintette, Leclerc is érintette. Párszor, szóval a csúszkáltak is már a végén néha, mert ugye a gumi, főleg a hátsó gumi, nagyon rossz állapotban voltak. És ami érdekes, hogy Leclerc úgy gondolta, meg hát az előző monzai tapasztalat alapján, hogy ők tovább fogják kibírni a gumikkal, és fordítva lett. Ő náluk mentek teljesen már a hátsók a végére, de azt mindig elfelejtik, hogy ez egy teljesen más karakterisztikájú pálya azért a Monzához képest, hogy falak vannak, itt vannak nagyon lassú, éles kanyarok, meg fékezős részek, és vannak persze hosszú egyenesek is. Tehát azért nem mondta. Az a csoda, hogy ki tudták tolni szerintem egy kiállásra, mert nagyon ott lógott néhol, szerintem a kettő gondolkoztat sokan talán, hogy az lesz. Én is egyébként azt gondoltam, hogy átváltanak, végül nem így lett. Piastri most az elég sokat hozott a bajnokságban, és eddig elérte azt, hogy Norrisszal együtt, hogy most elsők a tehát a konstruktori világbajnokságban. És most azt nézem, hogy Ferrari sincs még mindig messze. Ferrari hát konkrétan a Red Bulltól 31 pontra van, tehát ez simán meg lehet, ha Perez nem tartja a jobb formáját a továbbiakban. És szerintem a Red Bull továbbra is inkább a harmadik helyre esélyes. A McLaren nem azt mondom, hogy már megnyerte, de a legnagyobb esély az egyetemben nem csak azért van neki most vezet, hanem mert ha csak nem romlik el a kocsijuk, és ez a forma folytatódik, akkor a legnagyobb esély az egyetemen nekik van. Hát Norris ugye három ponttal, vagy négyel jött ugye előrébb. Leclerc az kicsit közeledett hozzá, most 21 pontra van, vagy 19 pontra van. Tőle, ha jól látom. Piastri is közeledett hozzájuk valamennyit. Igen. Hát még akár sokan leírják a konstruktőri versenyt, hogy esélytelen Norris, meg mit tudom én, de ne felejtsétek el, hogy van gyakorlatilag egy futamnyi előnyt, akár ki lehet belőle autózni, 3 sprint futam. Hogyha mit te Verstappen csak az 5., 4., 6. helyen van mind a 3-ba, akkor azért az a 8-10 pont különbséget ki lehet hozni a 3 sprintből. Az gyakorlatilag egy futamnyi, már olyan futamnyi különbség, ami reális, amit mostában hozott ilyen 8-10 pontokat Verstappen, azt tudná hozni egy sprint futamon is. És ne felejtjük, hogyha egyszer kiesik Verstappen, az már elég nagy blama, akkor már sokkal könnyebb lesz utána utolérni. Főleg így ezzel a 3 sprint futammal, szóval, és neki már szinte minden év büntetnek. Norrisnál aztán talán még egy-egy alkatrésze talán még mindenből van, mikor talán már 5 is büntetnék, de Verstappennel már aztán minden esetben büntethetnék. Úgyhogy nem olyan egyszerű dolog ez, nem kell annyira erősen leírni, de ez tény, hogy Norris ideges volt a szerencsétlenség miatt, látva, hogy milyen gyors volt most vasárnap. Ez van, tehát most 25 helyet kapott 12 pontot, ezért az egy 13 diffi, sőt, hát 13, mert ugye 13 plusz 26 lesz, mert akkor 13, így egy leggyorsabb körre, hogyha azt is hozzácsapjuk, akkor 13 pontot, vagy 12 legalább bukott. És ez akár eldöntheti a bajnokságot, ez nem kevés font az 59-ből. Hát, meglátjuk, hogy ez hogy folytatódik, és ugye volt az ajándék győzelmet, odaadta Piastrinak annó, az is 7 pont, akkor párszor hibázott, összeadjátok, akkor legalább a fele alsó hangon már rég el kéne, hogy tűnjön ennek az 59-nek, ilyen 25-30 pont, amit legalább eldobott szerintem. Hát ez van. De a csapatvívőben az eléggé egyértelmű, hogy az esélyes az a McLaren, szó nincs róla, hogy ne így lenne. Köszönöm, hogy hallgattatok, néztetek minket, vagy engem, vagy az oldalunkat, és hát akkor hétvégén a szingapúri nagy díj visszatér. Azt hiszem, hogy 2 hét szünet lesz, de nem, jövő héten megint a Forma 1, úgyhogy megint lesz mit nézni, méghozzá este lesz, úgyhogy nyugodtan el tudunk menni kirándulni, és előtte, aminek így örülök, hogy minden jó lesz arra a hétvégére. Addig is köszönöm mindenkinek a figyelmet, még egyszer búcsúzom tőletek, sziasztok!